Üdvözlök mindenkit! Itt újra Lord Antal Zoltán, Brexit Grófságok Lordjai már 4. részével. Itt vagyunk Cambridge-ben, ahol mai társaságom Judith lesz. Vele fogjuk megtekinteni Bury St. Edmundsban a Bury Town és a Stowmarket Town helyi rangadót. Karácsony után vagyunk egy nappal, azaz december 27-e van. Az alacsonyabb osztályban nem szoktak karácsonykor focizni, de előtte meg utána azért itt is pörög az élet. Hát, remélem túléltétek a beigliket, túléltétek a nagy zabálásokat. Itt igazából elég sokan vannak, ami elég meglepő. Mondjuk állomás, de kevesebb emberre számítottunk itt is. Mindegy, a meccsen valószínűleg sokan lesznek. Elindultunk az állomásról. Amíg Judit eszik és haladunk, addig elmondanám, hogy sokan kérdeztétek, hogy a cím, vagyis a név mit jelent. Hát kicsit átvitt értelemben van ugye véve. A Brexit, mindenki tudja, mit jelent a Brexit, mindenkiről Nagy-Britannia vagy Anglia jut eszébe először, hogy ott hagyták ugye Európát, és erre asszociál. A grófságok, ugye Angliában nem megyék vannak, hanem grófságok vannak, és ezért lett grófságok középső szó. A lordokról is mindenki igazából Angliára gondol, legalábbis én nekem ebből az jönne a fejembe. És a lordok, akik a focipályán fociznak a megyei focipályákon, vagyis a grófságok focipályáin, ők lesznek a lordok. Tehát így jön össze ez a 3 névből jön össze a cím. Remélem most már azért sikerült tiszta vizet önteni a pohárba. A bemutatkozásom pedig, ahol magamat is Lord Antal Zoltánként mutatom be, az nem véletlen. Bocsánat, közben jött a kalauz néni, aki ellenőrizte egy egyemet meg a maszkomat, úgyhogy ez most felkerült. Szóval azt akartam csak mondani, hogy a Lord címemet Skóciában szereztem, úgyhogy megvettem egy egy lábas telket Glencoe-ban, a Felföld nyugati részén. Hát, kinek mi jut, ugye? Mielőtt megrészegíteni az újabb adag Red Bull, meg a reggelim, addig elmondom, hogy a mai meccset ugye a 8. osztályban rendezik, az Isthmian League Division Northban. A vendégcsapat az első helyen áll, a hazaiak 11-ek, de mivel szomszéd településekről van szó, így itt sem mérvadó a pozíció a tabellán. Hogy az utolsó videó végén említettem, nagy félelmem az, hogy elmarad meccs. Nagy szerencsénkre most néztem a híreket, és a mai meccs az meg lesz tartva. Megérkeztünk Suffolk grófság Bury St. Edmunds városába, amelyet az író, költő William Cobbe a The Nicest Town in the World jelzéssel apostrofált, tehát nem tudjuk, mi vár ránk, mindjárt körbenézünk.
Most, hogy az első hölgy eljött velem, nem randira, meccsre, meg kell csodálnunk itt Buryben ezt a kirakat csodát. Szép. Maradt egy pár percünk, ugye másfél óra van a meccsig, de van egy pár percünk arra, hogy megnézzük a Bury St. Edmunds-i katedrálist, ami eredetileg a 12. században épült, aztán a 16. és a 14-ben, ha jól emlékszem, újra kellett építeni. A katedrális címet csak a 1914-ben kapta meg, de hát így is legyűgöző. Igen, ha hiszitek, ha nem, elkezdett esni az eső. Mint a vénasszonyok esernyővel. Ez itt az Élve eltemetve újabb epizódja. Na jó, nem. Judit meglepődik a méreteken. Az épület méretein. A Lárka folyó. Hát mondanám, hogy partján. Igazából nem a legnagyobb folyó, amit valaha láttam. Itt vagyunk. Már csak körülbelül 5 perc sétára vagyunk a stadiontól. Ez izgatottak lenni. Most érkezünk meg a pályához. Hát a parkoló ugyan tömve van, de nem hiszem, hogy mindenki meccsre jött. Bár én örülnék neki azért. Annyit még gyorsan elmondok, mielőtt bemegyünk. Ez a Ram Meadow stadion, hát 3500 férőhelyes, ugyanúgy, mint Tootingban. Csak itt egy kicsit kevesebb az ülőhely, ez olyan 300 körül van. Na mindegy, meglátjuk. Kezdődik mindjárt a rangadó. Bejutottunk a pályára. Itt vagyunk körbe, a zene sajnos szól. Remélem abba marad. De mindenképp akartam az első videót, hogy itt lássuk. Megszereztük már a sálat, megvan a program és megvan a Golden Goal ticket is, amit a Oxfordban is láttatok. Szóval most körbe megyünk a pályán, megnézzük a lelátókat. Az eső esik, ez még mindig nem érdekel. Meglátjuk. Sokan vannak. Meglátjuk, mit látunk most. Gyertek! Kicsit több mint fél óra van a meccsig, addig, és itt talán kevésbé szól a zene, úgyhogy megnézzük a hosszanti lelátót először, aztán meccs közben majd körbesétálok, mert tényleg jönnek az emberek és jönnek.
20 perc van kezdésig. Judittal már lecsücsültünk, leültünk. Ez a lelátó rész szinte tele van. A vendég szurkolók most érkeznek még oda a kapu mögé. A hazaiaknál és a hazai kapu mögött már majdnem tele van. Szemben a fedett rész szintén tele van, és az álló részt mindjárt megmutatom. Hát elkezdődött. ...24. perc. Eddig egy-egy helyzetet eltekintve. Sok izgalom nincs. Come on. Megpróbálunk átfurakodni, de amit látjátok, nagyon sokan vannak, szinte telt házban. Elmegyünk a hazai kapu mögé. Remélem, hogy hallunk szurkolást, mert eddig volt, bár néha csöndben vannak, néha szurkolnak. Mondanám azt, hogy beállunk ide a hazai kemény mag mellé mögé, de hát annyira nincs hely, hogy nem tudsz, egy kis csivava alig félre. De úgy képen szeresed ezt a Shut up, just pick the ball. Mindjárt kezdődik a második félidő. Addig megmutatom ez a hazai füzet, meccsfüzet. Ezt ugye szoktam vásárolni, múlt héten nem kaptam. Ja, de kaptam, csak azt is megmutattam, persze, de buta vagyok. Na mindegy, viszont múlt héten nem volt nálam ez az Golden Goal nevű kártya, amit Oxfordban ugye szereztem, és hát idén ezzel sem nyertem semmit, mert a 40. perc volt föltüntetve, de a félidő 0-0 volt. Viszont most szereztem erre két, ami Juditnál van, meg is mutatom gyorsan. Ugye milyen jól áll neki. Helyi rangadó, és annak megfelelően megy is a küzdelem, de 0-0 után remélem a második félidőben azért látunk volt, főleg ide.
hazaiak már rákezdtek. Vendégeket nem tudom mennyire lehet hallani, de remélem azért ők is behallatszódnak. Közel volt. Egyelőre nem mondták el, hogy mennyi a hivatalos nézőszám. Nagyon kíváncsi leszek azért rá. Én olyan 6 és 700 ember közé tenném, de hát múlt héten nem jött be a tippem, viszont azelőtt igen. Ha még nem mondtam volna, és nem mondtam, hazaiaknak beceneve a The Blues. Kékek? Döbben csönd a hazai oldalon. A vendégek a szöglet után megszerezték a vezetést, amit láthattátok. Másik oldal ünnepel, egyelőre síri csend. Egyelőre, de nem adták fel. Jöhet a tizi.
nem hiszed el, ki tudta hagyni, bazd meg, ki tudta hagyni. Bazd meg, bocs. Most vagyok kihagyott 11-es után, nyugodtak a kedélyek. Hát, nem vagyok benne biztos, hogy lesz még ennél nagyobb esélyük a gólszerzésre a hazaiaknak. Meglátjuk, van még idő. Megvan az egyenlítés, 1-1. Csak sikerült nekik olyan helyzetet összehozni, ahol még gólt szereznek. Megélénkült a meccs, erre vártunk. Hazaiak 11-es játékosa. Nem akarok itt bulvárkodni, de egy az egyben úgy néz ki, mint Pumped Gabu. A mozgása, a feje. Na mindegy. Celebritás játszik Angliában. Pumped Gabu a megyei meccsen. Hajrá Magyarország! Juditot, Juffit egy kicsit elkapta a hév, és ő a magyaroknak szurkol, de hát mondjuk én is, azon nincs baj. Kicsit nem volt hely ebbe a kontextusban, de hagyjuk. Véget ért a mérkőzés. 1-1 lett. A végére sikerült belejönnünk azért a srácoknak. Helyzetek, gólok, 11-es, kihagyott 11-es mondjuk. Jó, minden más értékelést azért folytatok majd a vonatról, vagy az állomásról. Jól éreztük magunkat itt is. Lehetett volna jobb is a hangulat, de második fél időre azért mindenki jött. Valahogy az első fél idők itt nem úgy mentek, ahogy szeretnénk. Na mindegy. Köszönjük szépen Bury Town, illetve Bury St. Edmunds. A viszlát. Na, jövünk még. Még egy dologgal lógok nektek, ez pedig a drónfelvétel, amit ugye elfelejtettem megcsinálni mérkőzés előtt, de szerintem a mérkőzés után is ugyanolyan jól fog hatni, mint eddig. Eltelt egy újabb meccs, egy újabb hétvége. Újra összegeznék gyorsan, mielőtt megöl az éjség. Itt vagyok már a vonaton. Judit már hozzákeveredett a kajához.
Igazából annyit mondanék el, hogy örülök, hogy megtartották a meccset, nem maradt el. Remélem nem következő az utáni héten is szeretnék menni január 2-án, ahogy ígértem. Az igazi csemege lesz. A mai napról csak annyit, hogy az első félidő annyira nem hozott se jó játékot, se olyan nagy szurkolást. A második félidőről viszont beindult mind a két tábor, mind a két csapat is, egy-egy gól is volt, ugye, ahogy mondtam, kihozott 11-es minden, ami kellett. Sok szurkoló volt, sajnos nem mondták be, hogy mennyien voltak. Ez egy kicsit csalódás, de majd a Bury hivatalos honlapján majd azt ki fogják írni. Én meg majd megnézem, és mindjárt megjelenik majd a képernyőn. Szóval a múlt héthez képest a hangulat a második félidőben már hasonló volt. Az első félidőben sajnos nem közelítette azt meg. Nem próbáltuk ki a kajáldát, a shopot igen, ott sikerült szereznem sálat. Nagyon sokan voltak, kicsit ekkora helyhez kicsit zavaró is volt, de hát ezért mentem, ezért csinálom. Következő megállóról nem mondok semmit, mert az egy kicsit meglepetés. Ott is valószínűleg sokan lesznek, ott mindig sokan vannak. Összegezve azért tényleg jól éreztük magunkat. Esett is, de nem volt hideg. A csapatok kitettek magukért, amennyire lehetett, egy igazi szomszédvári rangadó volt tényleg. Köszönöm, ha ma is velem tartottatok. Nyugodtan írjátok meg a kedvenc csapatotokat, megpróbálom felkeresni őket. Hogyha tetszett a videó, osszátok meg, lájkoljátok, iratkozzatok föl, és akár hagyhattok egy kommentet is. Örömmel veszem. Köszönöm szépen a mai figyelmet. Sziasztok, vigyázzatok magatokra, és boldog új évet!